Elhatároztam, hogy új életet kezdek. A döntésem megmásíthatatlan. Csak egy valamit kellett tisztáznom. Mikortól? A válaszhoz nem fért kétség. Holnaptól. Másnap, amikor fölébredtem, megállapítottam, hogy megint ma van, pontosan ugyanúgy, mint tegnap. Mivel holnaptól kell új életet kezdenem, ma nem kezdhettem el? Se baj, gondoltam magamban. Holnap is lesz holnap. És nyugodtan végigéltem azt a napot a régi módon. Nem csak lelkiismeret furdalás nélkül, hanem bizakodva. És jó reménységben. Csak hogy másnap megint ma volt. Akár csak tegnap és tegnap előtt. Nem az én hibám, gondoltam magamban, hogy az ördög folyton mára változtatja a holnapot. Az én döntésem helyes és megmásíthatatlan. Próbáljuk meg még egyszer. Hát, ha elfárad az ördög, és holnap végre holnap lesz. Sajnos nem lett. Folyton csak ma és ma. Végül elfogyott a türelmem. Az a holnap úgy látszik már sohasem jön el, gondoltam magamban. Akkor talán nem holnaptól kéne az új életet elkezdenem, hanem mától. De rögtön rájöttem, milyen abszurd ez az ötlet. Mert ha a ma ilyen régóta változatlanul ismétlődik, akkor már nagyon régi. És minden mai életnek is réginek kell lennie. Az új élet az valami új, az csak újonnan kezdődhet, vagyis holnaptól, ha tényleg új akar lenni. És azzal az erős elhatározással mentem aludni, hogy holnaptól új életet kezdek. Mert mindennek ellenére mégiscsak mindig van valamilyen holnap.